szó szerint így ellátsz. Szeretettel köszöntöm a gyülekezet tagjait ezen a melegnek ígérkező nyári vasárnapon, július 3. vasárnapján, és szeretettel köszöntöm az vendég igehirdetőt, Szabó Szilviát, unokatestvéremet, aki Kaliforniából költözött haza, már 7. hónapja, hogy itt lakik. Az édesanyját, nagynénémet ápolja, gondozza, teológiát végzett Kaliforniába, ő fogja ma hirdetni nekünk Isten igéjét. Isten tiszteletünk kezdetén fennállva énekeljük a 47. Zsoltárnak az első versét. A 47. Zsoltár első verse így kezdődik: No, minden népek, örvendezzetek! Szép hangossággal és nagy felszóval, mert az Úristen nagy felségében ő királyságot és nagy országot kiterjedt messze ezt egész földre. Folytassuk tovább Isten tiszteletünket a 264. dicséret éneklésével. A 264. dicséretnek mind az 5 versét énekeljük el. A 264. dicséret így kezdődik: áldjad én lelkem a dicsőség erős királyát.
minden munkában. Hűséged én az én harmadja, bőven ránk várhat. Lásd még tehet, jóságos lelke veled, és hitetően itt várhat. Áldjatott Úr nevét, ő áldja minden én bennem. Ő áldja lelkemét, rólad én hitvallást nyelvem. Az Úr Jézus kegyelme, az Istennek szeretete és a Szentlélek közössége legyen velünk. Ámen. Hallgassátok meg a mai igét, ami található Pál apostol 1. Korintusnak írt levelébe, a 13. részben képen. Szóljak bár emberek vagy angyalok nyelvén, ha szeretet nincs bennem, csak zengő érc vagyok, vagy pengő cimbalom. Legyen bár profétáló tehetségem, ismerjem az összes titkokat és minden tudományt. Legyen akkora hitem, hogy hegyeket mozgass, de ha szeretet nincs bennem, semmit nem ér. Osszam el bár egész vagyonomat a szegények közt, s vessem oda testem, hogy elégessenek, ha szeretet nincs bennem, mit sem használ nekem. A szeretet türelmes, a szeretet jóságos, a szeretet nem féltékeny, nem kérkedik, nem gőgösködik, nem tapintatlan, nem keresi magáét, haragra nem gerjed, a rosszat föl nem rója, nem örül a gonoszságnak, de együtt örül az igazsággal. Mindent eltűr, mindent elhisz, mindent remél, mindent elvisel. A szeretet nem szűnik meg. Ez a szent ige a szeretet himnuszának hívják. Imádkozzunk. Uram Istenem, kérlek téged, hogy áldj meg szent lelkeddel, és add, hogy gondolataim és szavaim dicsőséget hozzanak neked, és értéket a gyülekezetnek. Ámen. Énekeljük el a 171. dicséretet, ami így kezdődik. Megáll az Isten igéje, és nem állhat senki ellen. Megáll az Istennek igéje,
prédikációm a szeretetről lesz. Úgy, ahogy felolvastam a Pálapostolban nektek, hogy mi a szeretet, és mi nem enged meg a szeretet. Erről akarok nektek ma beszélni. Először is szeretném felolvasni, mikor Krisztus a tömegekbe tanított. Valaki megkérdezte tőle, hogy kérem, mondja meg nekem, mi a legnagyobb parancsolat. És ezt Jézus így felelt, a Máté evangéliumában 22. részben meg lehet. Szeresd az Urat, a te Istenedet, teljes szívedből, teljes lelkedből és teljes elmédből. Ez az első és nagy parancsolat. A második pedig hasonló ehhez. Szeresd fele barátodat, mint önmagadat. Szeretet. Mindenki tudja a szeretetet, gondoljátok, hogy miért jön ez a külföldi nő most olyanról prédikálni, amiről mindent tudtok. Próbálom én ezt kipakolni talán másfajta módon, mint ahogy ismeritek. Először is, hogyha szeretünk valakit, többfajta szeretet van. Van a szerelem, mikor Mariska beleszereti Jácsiba, és együtt járnak. Ez a romantikus szeretet. Vagy Mariska Juliskával. Ez baráti szeretet. De van az a szeretet, amit a Jóisten tőlünk kér, hogy szeressük a fele barátunkat. Mit is jelent az? És mit jelent, kezdjük ott, szeretni Isten? Az, hogy szeressünk valakit, legtöbbször meg kell ismerni, hogy jó embere, hogy dicsőségese, hogy megérdemli a szeretetünket. És hogyha együtt járunk ebben az illetővel, akkor rájövünk, hogy tényleg érdemes őt szeretni. Isten nem látjuk, vagy talán ebbe tévedünk. Hisz a képe után voltunk teremtve. Minden sejtem és a ti sejtitek az Istent mutatja. Tehát a testünk tudja, hogy szeressük Istent. De az agyunk néha konkrétan akarja tudni, hogy ki mi. És néha az agyunk teljesen elvisz rossz útra minket. Kételkedünk, nem hiszünk, imádkozunk, de mégse hiszük, hogy jó Isten meghallja minket. Ezt úgy lehet ezzel bánni. Olvassuk az írását. A Bibliában minden benne van, a karaktere benne van. Az Ószövetségben kezdettől a végéig, hogy soha nem hagyta el a népét. Hűséges volt, ott volt, segített, sőt, annyi adakozott és áldotta ezt a zsidó népet, hogy nem is érdemelték meg, de mégis Isten nem hagyta őket el. Tehát, hogy tudván ezt, mi is tapasztalhatjuk az életünkben. Minél idősebbek vagyunk, annál többször imádkoztunk, hogy Isten megjelent. Felelt az imáinkra. Ott volt, szeretett, átvezetett az úton, azokon az útokon, amiken fájdalmasan küzdöttünk egyedül, még végre imádkoztunk, hogy segíts és vigyél engem. És ott volt az út. És ezáltal nem tudunk csak szeretni őt, mert érezzük, hogy minden sejtünk hozzátartozik. Most, hogy egy kicsit meglátjuk, mi Isten szeretni, beszéljünk saját magunk szeretetéről. Mi is az önmagunkat szeretni. Ez kérem szépen, ez egy másik prédikációra tartozik, mert sok mindent mondhatnánk ebben. De tökéljük el, hogy Isten rosszat nem teremt, és ő teremtett engem. Tehát én megérdemlem a saját magam szeretetemet, mert az ő képe után vagyok faragva. Főleg amiről szeretném ma beszélni, hogy tulajdonképpen mi az a fele barátot szeretni. Itt nem lehet válogatni, hogy csak azt szeretem, aki visszaszeret. Vagy aki tiszta, aki szép, aki rendes, aki nem köp, aki nem káromkodik. Ezt nem mondja az Úr. Szeresd fele barátodat, mint magad.
nem mikor jó, nem mikor kedves, nem mikor adakozik nekünk, hanem bármikor. Tehát a parancsolat mindig, bárki, bármikor. Mindig, bárki, bármikor. Ezt várja el tőlünk az Isten. Ezt is írja János az ő evangéliában, 13. részen. Arról ismeri majd fel mindenki, hogy a tanítványaim vagytok, mert szeretitek egymást. Tehát Isten szeretet. Jézus elvárja, hogy mi ugyanúgy visszaadjuk azt a szeretetet, amit kaptunk mindenkinek. Mindig, bármikor, bárkinek. Ezt hogy lehet csinálni? Konkrétan hogy néz ki? Megmondom nektek, nem jön automatikusan. Állhatok itt fenn, és nem vagyok szent. És mindenkit én nem szeretek. De Isten kéri, hogy szeressen. És ezt úgy tudom csak, hogy a Szentlélek segít engem. És a Szentlélek ad nekem erőt, hogy bárkit, bárhol mindig tudjak szeretni. Hogy néz ez ki? Ez úgy néz ki, hogyha az utca másik részén látok egy küszködő öreg asszonyt, segítek, viszem a lábaimat, a lábaim nem lehetnek lusták, hanem átmegyek az utcára és segítek. Ha pedig len a szemem látja, hogy valaki sír, akkor oda megyek és megfogom a kezét. Ha egy üzletbe a kiszolgálóhoz érek, köszönök és mosolygok. Mert az ajkaimmal Istennek a szeretetét kell, hogy kimutassam. És néha nevetni is kell, hisz ez a világ nagyon szomorú. És egy kacagás, egy jó szó mennyire szíven üti azt, aki kapja. Mert nagyon kevesen kapják. Szeretném nektek elmondani az én tapasztalatomat. Ez az ige, ez a prédikáció, nem is tudtam, hogy fogok, de ez meggyökerezett bennem az utóbbi 6 hónapban. Márpedig január közepén kaptam egy telefonhívást, hogy édesanyám 90 éves elesett, eltört a csípője, és SOS repülőre üljek és jöjjek Amerikából ide segíteni anyámat. Jöttem, itt voltam, egy bőröndel, abban volt egy pár nadrág, egy csizma, egy atletika cipő, és alsó nem és semmi más. Meg gondoltam, jövök 2 hétig, anyámat rehabilitálják, minden jó lesz, most apám él, el tudja látni, visszamegyek az otthonomba. De persze az Isten nem mindig azt adja, amit gondolsz, és itt ragadtam. Január óta nem voltam sehol. Ez a ruha új, meg kellett, hogy vegyek. Mert semmi nyári, se tavaszi, se nyári, se elég alsó nem volt, hogy kitartson majdnem 7 hónapig, és tovább is. De azért tettem, mert Isten szeretem. És tapasztaltam az utóbbi 60 évemben, hogy nem csalt soha meg. Ahova hívott, elkészített. Fel voltam készülve bármire, hogy az rossz, vagy jó, vagy olyan jó, hogy szinte szégyeltem, hogy én oda menjek olyan magasra, mert nem vagyok elkészülve, de elkészített. És ez az elkészülődés, az én éreztem, mert nyugalom volt bennem. Nem izgultam, nem féltem, nem volt semmi bennem, hogy ez nem lesz jó. Ugyanúgy is jöttem ide, és maradtam. Április 1-én körülbelül pár hétig nem aludtam, és mindent, amit összeehettem, ettem, mert kellett, hogy valami jó érzést kapjuk az életemben, mert nagyon küszködtem egy elhatározással. És egy nap
Áprilisban felébredtem, bementem anyám szobájába, megfogtam a kezét, és mondtam neki, én nem megyek vissza. Én itt maradok, amíg meg nem halsz. Nehéz volt, mert több mint 50 éve élek külföldön. Amerikában, Kaliforniában mindenki oda vágyik. Meg volt a jó életem, a jó lakásom, barátaim, a gyermekeim, mindenki ott volt, minden, amiért dolgoztam ennyi éven át, az ott volt meg nekem. Itt egy kis szobában Miskolcon, és pelenkázok egy 90 éves nőt. De szerettem Istent, és ahogy kimondtam ezt anyámnak, egyszerűen bezáródott az ajtó mögöttem, és nem féltem a jövőről. És Istent ismerve, a szeretetét bennem, tudtam, hogy ez egy izgalmas új élet lesz. Ez nem egy zárt ajtó, hanem egy új ajtó, ami kinyílik. Na, ez oké, de most szeretnék el anyám. És ez nem mindig könnyű. Én nem tudom, hogy milyen kapcsolat volt a ti életekben, a ti szüleitekkel. Én nem erről akarok beszélni, hanem azt akarom mondani, hogy szinte rabnak lenni, bezárva, és főzni, etetni, pelenkázni. Utána etetni, főzni, pelenkázni. Utána megint főzni, etetni, pelenkázni. Megállás nélkül nehéz. De én is ezt tudtam, mert anyámat szeretem, mindenki szereti az anyát. De ez nem volt elég szeretet. Nekem kellett az a szeretet, hogyha bemegyek a szobába, én alig várom, hogy megöleljem, és megcsókoljam. És elértem ezt. Máról hónapra én ezt tudom, hogyha imádkozol, és Isten mondja többször a Bibliában, kérjetek és megadom nektek, akkor miért adnám meg azt, amit jóvá akarok tenni. És máról hónapra máshogy láttam anyámat. A ráncos kis 90 éves arca, alig vártam, hogy megfogjam és megcsókoljam, hogy kezét a kezembe tegyem, jókat főzzek neki, hogy egészséges legyen, hogy ne halljon meg, dacára annak, hogy hamar megy, én is mehetnénk hamarabb. De Istennek megvan a precíz ideje, hogy mikor leszek én elküldve. Pillanatnyilag nem. Tehát minden nap vele vagyok. És a kezeimmel annyi jót tudok csinálni. Tudjátok, hogy egy kéz nem tudja, hogy mit csinál. Megpofozhat, meglökhet, megverhet valakit. Ugyanúgy megsimogathat és karba foghat. Nem tudja. A lelkedből jön, hogy mit csinál a kezed. És hogyha vannak napok, amiktől túl sietek, és el vagyok foglalva valamilyen hülyeséggel az agyamba, sokkal durvábbak a kezeim, mikor pelenkázom, mint mikor tiszta szív és lélekkel megyek be a szobájába. Tehát ez nem automatikusan. Testvéreim, mondom nektek, hogy ez nehéz. Az, amikor kérte az Úr, hogy szeressük fele barátunkat. Ez nehéz. Szentlélek nélkül lehetetlen. Szentlélek nélkül nem tudok mosolyogni, hogyha rossz kedvem van. Észreveszem, én most villamoson járok mindenbe, és se veszem, hogy ki ül mellettem, hogy mi történik, hogy át kell adjam a helyemet valakinek. Figyelni kell. És ez a szeretet, ez szomorúsággal is jár. Mert minél jobban szeretsz valakit, hogy az állat, ember, rokon,
nem mindig tart. Nem azért, mert megszakad a szeretet, hanem meghallgatnak. Ha én belegondolom, hogy végre itt vagyok, hogy külön éltem anyámtól, 40 év óta nem éltünk együtt, és hogy most végre itt vagyunk, és ez a kapcsolat van köztünk, hogy mi lenne, ha holnap meghalna. És ez borzalmas lenne. Erre is felkészít az Isten, de elveszíteni valakit, akit nagyon szeretsz, és mindnyájan itt tudjátok. Még a kisgyerekeknek is meghaltak állatjai, vagy barátság megszakadt. Nehéz. De mi más tehetünk? Észreveszem anyámnak például a szobájába, ami a legfontosabb, az fényképek. Fényképek az unokáiról, már pedig az én gyerekemről, rólam, és szüleiről, az elhalt szüleiről, és elhalt 2 testvéréről. És néha, amikor benézek hozzá, látom, hogy könyv van a szemében. És siratja, dacárának, hogy szülei nagyon-nagyon régen meghaltak, de mégis fáj neki, hogy nincsenek. Tehát fájdalommal jár mindaz, ami jó. De azért nem szabad nem jót tenni, mert akkor mi más lehet, és mi más marad nekünk. C.S. Lewis, a híres múlt századi angol gondolkozó, ezt írta a szeretetről. Nincs biztos semmi, egyáltalán szeretni annyi, mint sebezhetőnek lenni. Szeress bármit, és a szíved minden bizonnyal összeles csavarva, és valószínűleg összetörik. Ha biztos akarsz lenni, hogy épségben maradj, akkor senkinek sem kell odaadnod a szívedet, még egy állatnak sem. Vondd el szívedet másoktól. Óvatosan teker körbe hobbikkal és apró luxusokkal. Kerüljed az összes összefonódást, zárd be biztonságba önzésed koporsójába. De abba a koporsóba sötétben, mozdulatlanul, levegő nélkül ez megváltozik. Nem lesz eltörve, törhetetlenné lesz. A tragédia másik része a kárhozat. Az egyetlen hely, ahol tökéletes biztonságban lehetsz, a szereteted minden veszélyétől és zavarától, az a pokol. Tehát Isten hívő, Jézus követői, mint mi vagyunk. Ha nincs szeretet bennünk, kiszárad a szívünk, kővé vál, és teljesen elhidegítünk mindentől, ami Isten reprezentálja. Tehát egyáltalán ezt nem zárhatjuk ki. Ezért kell, hogy úgy a szemeinket. Kérni a Jóisten, hogy vezessen oda, hogy lássuk, kinek van szüksége szeretetre. Fülünkkel halljuk a sírást, a könyörgést, hogy Isten küldhessen minket oda. Ne legyenek lusták a lábaink, ahogy mondom, hogy bár álljanak fel, menjenek el, másszanak el, ahova Isten hív, készek legyünk. Kezeinket meg szépekre járjuk, hogy az egy kép, vagy egy jó étel, vagy egy teljesen szívbeli ölelés. Fogjuk el valakit. Ajkainkkal szerető szavakat mondjuk, és áldjuk meg a többieket, mert ez várja el tőlünk az Isten. Imádkozzunk! Áldott Istenünk, köszönöm, hogy Te vagy a teljes szeretet. Köszönöm,
hogy megadtad nekünk a megtisztelt lehetőséget, szent lelked által, hogy mi is tudjunk szeretni, teljes lelkünkkel, szívünkkel és testünkkel. Áld meg szemeinket, hogy lássuk a körülöttünk levő valókat, azoknak szükségeiket és bánataikat. Add meg lábainknak, hogy vezessenek oda, ahova te hívsz minket. Áld meg kezeinket, hogy gyengétséggel érintsék mindazokat, akik elé hívsz minket. Őrizd szívünket s lelkünket a rossztól, tartsd távol sátántól, s töltsd szívünket csordulásig a te páratlan szereteteddel. Ugyanígy hallgass meg könyörgésünket a betegeinkért, azokért, akiket a sors nehezen érintett, ezért a gyülekezetért, falunkért, városunkért, nemzetünkért, és az egész világért, hogy a szeretet vírusa érjen el minden szívet. Ámen. Mi atyánk, ki vagy a mennyekben, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, mint a mennyben, úgy a földön is. Ami mindennapi kegyelünket add meg nékünk ma, és bocsásd meg a mi tétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk azoknak, akik ellenünk vétkeztek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg minket a gonosztól, mert tiéd az ország, és a hatalom, és a dicsőség mindörökké. Ámen. Istennek tetsző imádathoz hozzátartozik a szívből jövő adakozás. És itt van lent a persely, és adakozzunk jó szívvel. Most adjam nektek az áldást. Maga pedig az Úr Jézus Krisztus, és az Isten, a mi atyánk, aki szeretett minket, és kegyelméből örök vigasztalást és jó reménységgel ajándékozott meg. Vigasztalja meg a ti szíveteket, és erősítse meg titeket minden tudományba, és jó cselekedetbe, és szeretetben. Ámen. Észrevettem, hogy nagyon gyors volt ez a mai prédikáció, és de nagyon köszönöm. Köszönöm nektek, gyülekezet, hogy megengedtétek, hogy ma itt legyek, és tisztelendő úrnak, Váradi Zsoltnak, az unokatestvéremnek, ezer köszönet, hogy meghívtál, megengedted, és megbíztál bennem. És ha nem tudjátok, mi egy ilyen papi családból vagy származunk. Mi nagyapám református lelkész volt. Zsoltnak édesapja az én nagybátyám is. A két unokatestvérem Zsolt és Gábor, és édesapám is, Szabó Sándor is teológiát végzett, református pap volt itt Magyarországon. Soha nem gondoltam volna, hogy én teológiára megyek, de ahogy már megbeszéltük, ha Isten hív, mész. És nagyon örülök, mert ez az első prédikáció. Tehát remélem, hogy senki nem aludt el, tehát ez egy jó dolog. És köszönöm, hogy megvan. Köszönöm. És tehát, ha áldott volt bejövésünk, legyen áldott kimenés. Köszönjük szépen. Én már nem is mondok semmit, mindent elmondtál. Van még egy ének? Igen, van még egy záróénekünk, a 196. dicséretet énekeljük el. Utána az lenne a kérésünk, hogy napnak a
emlékére csináljunk egy fényképet is, hogy édesanyád is meg tudja nézni, hogy itt voltál, és kik voltak a gyülekezet tagjai. A bejáratnál csinálnánk egy fényképet, utána pedig a presbiter testvéreket kérem arra, hogy egy rövid gyűlésre még jöjjünk ide a templomba, és akkor megbeszéljük azt, amit el kell végeznünk. 196. dicséret így kezdődik. Mondjatok dicséretet keresztjének, az Úristennek. Mondjatok dicséretet keresztjének, az Úristennek. Szentséges tiszteletet adjatok ő nevének. Örvendjetek ő neki, én az Istenem mozgóságban, mert köztetek lakozik az Anya szent egyházban, és ő megelégíti lelketeket lelki kenyérrel, biztató igéjével, édes ígéretével. Szent Uram, a te neved, szent vagy te a magas mennyekben, szent vagy és rettenetes minden nemzetségekben. Tégedet illet, Uram, mind tiszteletem, áldásunk, ami gyülekezetünk, ünnepek szentelésünk. Hála néked, Jeniked, hogy megjelentetted magadat, hogy megértettük, Uram, a te akaratodat. Dicséret és dicsőség legyen te néked magasságban. Dicséret és tisztesség az Anya szent egyházban. Házamba is jöjj el velem, tedd templomoddá Istenem, áldott volt bejövésem, legyen áldott kimenésem. Amen. Foglalj kezet is, és akkor